Doktor. Szívünk, ha beteg, nagyon fáj, lelkünkben lakik orvosság. Bűneink okozta fájdalom, csillapítja hit és oldalom. Ezernyi balja megoldás, ezernyi erő, pénzkidobás. Nem segít a gyógyszer a bűnökön, mert nincs, aki kitisztítsa szívünkből. Mert szívben a fájdalmas hazugság, mit ész, erő csak kitalált. Nincs igaz hit, mert oldaná, hamis én okozta kárt. Egy a szívünk doktora, kit nem hívunk be oda, ahol bűneinket megvalva, ellát fájdalommentesen, örök kísérletében tünet nélkül, lelkileg egészségesen. Ő az, ki mindent megtalál, mi az emberben lehetett hazugság, kínok, fájdalmak és betegség, orvosnál remélik a test épségét. Aki bűneit nem vallja meg, mindegy, melyik kuruzslóhoz megy. Hazug rendszerbe tart a sátán, a gyógyszer mélyeg megöl a léleknek át. Fájdalmas késő felismerés, hogyha lélekben kereste volna az Urat, ki gyógyít és elveszi bűnét, azáltal ki bűnt elhagyva tisztítja lelkét, mert gyógyulás akkor van, ha az Úr elveszi bűneink terhét. Aki orvosnál nem él gyógyulást, és nem keresi szíve doktorát, csak a testet mentheti meg, és a lélek nem gyógyul meg, de ha eljön az utolsó óra, testünket a lélek elhagyja, bűnös a lélek, s nem szabadul, egyenest kerül a pokolba, hol örökkön örökké ég, és lesz bűnei rabja. Ez kedves újításom, lélek által élete versikéje.